Aranyalma fára jöttem, aranyalmát mégse szedtem. Táltos Csikó társa voltam, tündérekkel megharcoltam. Mégis be vagyok ím zárva, kakas lábon forgó várba. Ha kimegyek, merre menjek? Ha maradok, meddig jutok? Kinyitom. Nem vagyok gyáva. Nyíljon az utolsó ajtó zárja. Teremtőm! Egy hétfejű sárkány a falhoz szegezve. Két óriás malomkő közé szorítva a szakálla. Jó, hogy jöttél, fiam, Hé, hová futsz? Nehogy azt itt, hogy ki tudsz szaladni. Az ajtó már zárva van. Nyissák ki! Ott van a sarokban három vödör, tele friss vízzel. Nagyon szomjazom, de nem volt senki, aki ide adja. Öntsd az első szájamba az egyik felét, a hetedik szájamba a másik felét. De gyorsan ám, mert olyan tüzet lehellek rád, hogy nyomban szinnék. Most mit tévő legyek? Itt a víz. Igyál. Köszönöm, fiam. Még add ide a másik vödör vizet is. Felezzel, és öntsd a második és a hatodik szájamba. Látod, jót tettél velem. Már is kiszabadult a szakállom, a két lábamról a vasgolyó leesett. Most már add ide a harmadik vödör vizet is. Azt a harmadik és az ötödik szájamba öntsd. Most még egyre kérlek, mindkettőnk szabadságáért. Ott van az a kis szekrény, a középső fiókjában van egy kis alma. Dobd azt a középső szájamba! Szabad vagy, fiú! Siess a lakodalmadra! De még találkozunk! Tizenkét almafa, 33 ága, hullassa virágát a szép ifjú párra. Éljen a menyasszony számolatlan évet, élete fonala sose érjen véget. Sódar és szalonna legyen mindig elég, avval nevelgesse 12 gyermekét. Éljen a vőlegény, ki ékes dalia, sose halványodjon szerencse csillagon. Most már édes feleségem, ásó, kapa, s a nagy harang választon el betűnket. Segíts, János! Most már enyém a feleségem! Keresheted, de hazahozni nem fogod többet! Hiába is akarod! Édes Csikóm, elvitték a gazdasszonyodat. Most merre induljak utána? Ne búsulj, édes gazdám! Ketten visszahozzuk! Csak nyergelj föl, és kapaszkodj meg jól, mert repülni fogunk! Földtől az égig sebesen, aranyszőrű Csikó megyen, erdőkön és réteken át, keresztül sivatagokon, hegyeken, völgyeken által, erdőn, fenekősziklákon, kietlen helyeken által, földtől az égig sebesen, jó gazdája véle megyen, kedves párját, hogy megtalálja, virágját karjába zárja. Figyelj csak a földre, édes gazdám! Nem látod-e valahol a feleségedet? Látok hegyeket, völgyeket, folyókat, tengereket. Sok országot átrepültünk már, de virágot sehol sem látom. Most nézd csak megint a földre. Látok ott egy palotát. Egy fiatal asszony áll az ajtaja előtt. Nézd csak, nem ő az! Teknő van a kezében, véres ruhával tele. Megy a kúthoz mosni. Az ott kis virág, csak ugyan. Akkor most leszállunk izibe. Édes kis virágom, csak hogy megtaláltalak. János, édes János. Hát még a világ végére is eljöttél, értem. Én el nem hagylak tégedet. Ülj fel, virágom!
Itt a helyed. Utol ne érjen a sárkány lova. Előre, táltos paripa! Hely, gazdám, sárkány gazdám! Kutya, ege, májadat, hol lóválja ki a szemedet szép széna előtted, szép zab előtted? Mi bajod még? Viszik a feleségedet? Ehetek-e? Ihatok-e? Egy zsákdiót megtörhetek-e? Megehetem-e? Egy mázsadohányt elszívhatok-e, és még egyet alhatok-e? Ehetsz, ihatsz, dohányozhatsz, mégis utolérjük. Így szájammal töröm, 20 körömmel vájom, nincs nálam éhesebb a kerek világon, ami füstöt fújok, 7 szájam pök tőle. Egy mázsányi dohány elfogy egy-kettőre. 7-szeres az alvás, ha 7 fejjel alszom. 14 szememből egyetlen virrasszom. 7 torkom, ha szomjas, 7 hordóbor győzi. Táltos lovam, János lovát, mégis utolér. Kedves feleségem, ülj csak át az én lovam. Neked pedig, János fiam, megmondtam, ne próbálj utánunk jönni, most nem bántalak, mert megszabadítottál. De ha még egyszer szöktetésen kapom, az életedbe kerül... Isten áldjon, Jánoskám! Édes jó csikóm! Azt se bánom, ha mindjárt meghalok is, de az asszonynak haza kell jönnie. Utánuk! Földtől az égig sebesen, aranyszűrű csikó megyen, erdőkön és réteken át, keresztül sivatagokon, hegyeken, völgyeken által, erdőn, fenekősziklákon, kietlen helyeken által, földtől az égig sebesen, jó gazdája vélemegyen, kedves párját, hogy megtalálja, virágját karjába zárja. Már látom a sárkány palotáját! Már látom az udvarát, és középen a kútnál! Ott van virág! Azt a véres ruhát mossa megint! Édes feleségem! Eljöttem érted újra! János! Menj el, kérlek, menekülj! Ülj fel a lovamra, még most az egyszer! Nem bánom, ha meghalok is, de inkább a halál, mint a szívem fájjon érted! János, édes szívem, hagyj sorsomra engem! Ha eddig úgy szerettél, utánam idejöttél! Könyörgök, édes párom, ne kívánt halálod látnom! Piros vérednek hullása, szegény szívem alélása! Virág, ha tőled el kell mennem, fekete gyászba kell öltöznem! De ha most hiszel még bennem, repülünk, jó lovon! Szélnél sebesebben! Hely, gazdám, sárkány gazdám, viszik a feleségedet? Viszik-e? Az a gazember mégis elmert érte jönni. Ezt megkeserüli! Én, édes lovam, igyekezz! Csak még ezt az egy árkot ugord át gyorsan! Te vagy a fiatalabb, és nálad az igazság! Hogy mertél a lovára ülni, amikor megparancsoltam, hogy a nevét sem listemben? Nem adom neked, te rabló, te hálátlan kutya! Virág az enyém! Vívj meg velem, ha mersz! Most meghalsz! Holtam után is harcolok veled! Enyém az életed, te! Asszony! Szedd össze ennek a semmire kellőnek minden darabját! Gyűjtsd ebbe a zsákba, közd a lova hátára! Hadd lássák otthon! Így jár az, aki utánad mer jönni! Vidd el, kedves Csikó, a gazdádat haza! És mondd meg otthon a többieknek, hogy utánam többé senki se jöjjön. Szegény édes gazdám,
Most mit évő legyek? Hogy lehetne még egyszer belőled embert faragni? Nini, egy kicsi kígyó. És milyen gyorsan siklik. Hová sietsz, kicsi kígyó? Mit viszel a szájadban? Élesztő füvet kaptam a veres tehéntől. Átment egy kocsi a kisfiam derekán. Azt akarom meggyógyítani. Ne késleltes, sietek. Segítek neked, hamarabb odaviszlek. Csak adj a füvedből. Ebben a zsákban van a gazdám darabokra szabdalva. Fel akarom éleszteni. Ha meggyógyult a fiam, neked adom a füvet. De siess! Hip-hop, már itt is vagyon. Ez az? Gyere, kis fiam, végighúzom egy párszor a seben az élesztő füvet. S már meg is gyógyult. Vigyázz magadra, fiam, ne csúszkálj messzire. Na, borítsd ki a zsákot. Szegény gazdám, de miszlikbe vágtak. Ne búsulj, összerakunk! Édes lovam, de jót aludtam. A világ végéig elalhattál volna, ha nincs ez a kígyócska. Szétszabdalt testedet összeragasztotta, az élesztő fűvel végig simogatta. Oh, mondd csak, kicsi kígyó, hogy háláljam meg a jóságodat? Nem a hála fontos, nem is a köszönet. Nesze, adok neked egy élesztő füvet, a segítséget add tovább. Ég veled! Ég veled, kedves jó barát! Most pedig, édes lovam, köszönöm, amit tettél értem. És ha már felébresztettél, az örökös nagy álomból engem felköltöttél, vegyél a hátadra, forduljunk is vissza. Virágom ugyan éle még. Mossa e sárkány szennyesét, sírván síratva engemet, valahol hallja nevemet, véremet virágon látja, hangom a halálból hallja, melyeszti hétfejű féreg. Virágom, elmegyek érted, már inkább hét halált halok, de hozzád hű maradok. Jó napot, veres tehén. Már megint erre legelészel? Erre én? Hallottam, mi történt veled, fiam. Azt is, hogy a kis kígyó segített. Azt mondom neked, ha visszamégy virágért, vigyázz! Akkor menj oda, mikor a sárkány nincsen odahaza. Senki meg ne lásson. Akkor aztán kérdezd meg a kicsi királylánytól, a sárkány hol szerezte a lovát. Meg kell szerezni a testvérét, másképp sose kerül haza kis virág. Induljatok! János, felhő vagy-e? Lélek vagy-e? Jaj, már az eszem is elment, úgy képzelődöm. Kis virág, én magam vagyok. De maradj csöndben, bújtass el. Senki meg ne tudja, hogy itt vagyok. Majd meghölt a bánat, úgy sírtam utánad. Gyere be nyugodtan, nincs itthon a sárkány. Ha hazajön, kérdezd meg tőle, hol vette a lovát. Akkor elmegyek, én is szerzek egyet. Különbet, mint az övé. Megkérdezem, ha addig élek is. De most már bújj el, hallom, hogy közeledik. Éhes vagyok, asszony. Hol az ebéd? Hozom ízébe, édes férjecském. Gyere, evédeljünk. Édes férjecském, azt mondod. Hát már nem sírsz. Miért sírnék? Egyél csak. Jó gombócleves. Jaj, ez aztán jó. Ez igen. Mind a hét szájam megtörlöm utána. Na.
Mondd csak, édes férjem, hol vetted azt a jól futó lovadat? Csodálatos egy paripa, még sose láttam hozzá hasonlót. Mi között hozzá, hogy én hol vettem a lovat? Megy, hozd a másik ételem is, hadd egyek. Hozom, te ocsmány, dög, csak beszélj. Itt van, édes férjeském, a fánk, mindakkora, mint egy dézsa. De mondd meg igazán, hogy hol vetted a lovat? Szép, tüzes paripa, biztosan megéri az árát. Nem rossz szándékból kérdezem. Majd megmondom, csak előbb körülnézek. Nincs itt idegen, Hát most, gyere ide, feleségem, elmondom. De csak azért, mert olyan jó ebédet főztél. Főzök én máskor is neked, csak mondd. A ti kastélyotoknak a bal sarkában van egy gyalogút. Ez az út az óperenciás tengerpartjára vezet. Azon a darabon, ahol az út kitér, ott vagy 20 ölszélességben csak térdig ér a víz. A túlsó parton megint ott a gyalogút, tovább vezet a másik ország szélén. Ott az erdőn túl lakik egy vasorrú banya. Van annak 3 lova. Ezek között a vasderes 7-szerte erősebb és ügyesebb, mint a sárkányé. Csak azt az öregasszonyt kell hűségesen kiszolgálni. 3 nap egy esztendő. Aki azt kiállja, azt kap, amit kér. Értem.